3:60. A tavainál jobb évet zárhatnak a szójatermesztők, bár a betakarítás még folyik, a minőségre idén nem lehet panasz. Piaca most is lesz a szójának, hiszen külföldről is egyre több az érdeklődő, éppen a GMO-mentes magyar szója vonzza őket. A kormány fehérje programja ezért is szeretné növelni a szója hazai vetésterületét. Egy 600 hektárnyi területen igazából 98%-ban be is takarítottuk. A hazai szója jelentős része Baranya és Bács-Kiskun megyében terem, az Újmohácsi szigeten a tavainál jobb eredményt várnak. A beltartalmi értékek is jók, a nyers fehérje meghaladja a 35%-ot, az olajtartalom 20% körüli, mondja Eberhard György. Tavalyi évnál nyilván jobb, de olyan jó közepesnek ítélhető meg, ez nálunk olyan 3 tonna körüli termést jelent. Milyen fajtákkal próbálkoztak ebben az évben? Meghatározó fajtánk az az Isidor, ez a vetésterületnek a 80%-át jelenti. Ez a fajta az idén is jóval 3 tonna fölött mutatkozott. A korábbi fajták azok olyan 2-2,5. Ez már egy szigetvári gazdálkodó telephelye. A 400 hektárból itt még a betakarítás elején járnak. Cserveni Csaba. Egyet látunk, hogy a termés lényegesen jobb, mint a tavalyi évben. 5-600 kilóval több, tehát a tavalyi 2,5 tonnáját 3,1 tonnás termésbe reménykedünk. Az augusztus közepe második felében megjött csapadék, még időbe érkezett, és a szója nem kényszerérett, mint a tavalyi évben, hanem teljesen biológiai ki tudott fejlődni. Azt is látjuk, hogy az 1000 szemtömeg az nem lesz olyan, mint szokott lenni, mert azért a nyári szárazság nyom nélkül nem múlott el, de a tavalyi évnél így is jóval jobb termést várunk. Balikó Sándor szójanemesítő azt mondja, a feltételek idén nem voltak túl jók. Júliusban például Bolyban a napi átlag hőmérsékletek maximumának az átlaga az 31,1 fok volt. Augusztusi maximumok átlaga pedig 34,7 fok, és 58 napig nem volt csapadék. Tehát pont abban az időszakban, amikor a szójának kellett volna. Ez előrevetíti az árnyékát, hogy valószínű nem lesz rekordtermés az idei esztendőben Magyarországon. Én egy jó közepes terméssel kiegyeznék, bár azt látom az eddig betakarított területek adataiból, hogy nagyok a szélsőségek. Vannak egészen kiemelkedő jó termések is, és vannak kevésbé jók. A Dél-Dunántúli szója nagyobb részét már tavasszal lekötötték a gazdák, de a piaccal egyébként sem lenne gond. A szóját ugyanis keresik, akár a megtermeltnél jóval nagyobb mennyiségben is. A növény népszerűsítésére májusban létrehozott Szója Nonprofit Kft. Országos körúton van túl. Fajtakísérletekkel és tájékoztatással próbáltak olyan, eddig szójatermelésben nem jeleskedő megyéket meggyőzni, mint Borsod-Abaúj-Zemplén, Zala vagy Győr-Moson-Sopron, mondja a szervezet egyik alapítója, Balikó Sándor. Az első lépésbe próbáltuk feltérképezni azt, hogy hogyan tudunk eljutni a termelőkhöz, mert tulajdonképpen a dolog arról szól, hogy akkor lesz szója Magyarországon, ha meg lesz ez a termelési kedv, magyar az érdekeltség, és hát ez termelőkön keresztül valósul meg, és a Szója Nonprofit Kft. Elhatározta és meg is csinálta, hogy az ország különböző termőhelyi tájain fajta összehasonlító kísérleteket állít be, és ezekhez kapcsolódva szakmai napokat, szakmai rendezvényeket tart, és nyilván ezen elsősorban szójatermelők, illetőleg a potenciális szójatermelők, az érdeklődők vesznek részt. A szója idei népszerűsége a kötelező vetésforgónak, az AKG-s szabályoknak is köszönhető, a hazai vetésterület növelésére azonban ezen túl is szeretne lépéseket tenni az új szakmai szervezet. Éppen ezért a vidékfejlesztési tárcával is együttműködnek, például a Nemzeti Fehérje Programban, amely a GMO-mentes szójatermesztést és a hazai takarmányszója mennyiségének növelését tűzte ki célul.